Sziasztok fiúk és lányok, én Dino vagyok, ez pedig a Dino Kitchen legújabb epizódja, és a mai epizódban elhoztam nektek a kedvenc street food ételemet, ami nem más, mint a Philly cheesesteak szendvics. Ugye ez alapjáraton egy ribeye-ból készült steak szendvics, amiben cheddar sajtmártás, majonéz, kaliforniai paprika, egy ilyen nagyon egyszerű dolog, de vaj, nagyon jó srácok, és ennek hozzuk most a vegán változatát, úgyhogy tartsatok velem! Na hát itt lennének az alapanyagaink, igazából látjátok, hogy a szokásoshoz képest sokkal kevesebb dologgal fogunk dolgozni. Itt van a kis szejtánunk, neki a receptjét megtaláljátok az előző videómban. Vegán növényi sajt, direkt ilyen sárgát vettem, ti is ilyet vegyetek a recepthez. Szója, margarin, vegán, ugye? Egy vegán majonéz, 2 vöröshagyma, 2 darab fokhagyma, egy zöld paprika és szójatej. Igazából ennyi, meg majd egy kifli kell még nekünk. Úgyhogy kezdjük el a szendvicset. Először felvágjuk a zöldségeket, ugye a paprikát, a 2 hagymát és a fokhagymát. A paprikát felszeleteltem, és most csinálok rajta egy ilyen vágást, és ilyen nagyobb szeletekre vagdosom, így fog jól mutatni az ételünkbe. És elfelezem, átvágom. Ilyenekre vágtam a paprikát, majd a következő lépés a hagyma vágása lesz. A hagymát először elfelezem, majd ezt is elfelezem, és ezt is ilyen nagyobb kocska darabokra vagdosom. A hagymát is felvágtam ilyen darabokra, már csak a 2 fokhagymánk maradt, az egyik megy majd bele a steakbe, a másik kell majd a kiflének a pirításához. Meg vagyok a zöldségek fölvágásával, most lehet a steakünk, azaz a szejtánunk, úgyhogy megmutatom, hogy ezt hogy vágjuk fel. Először nagyon vékony szeleteket vágunk, ehhez szükségetek lesz egy jó éles késre. Egyébként nem baj, hogyha befektettek egy jó konyhai késre, az életben egyszer kell megvenni, és akkor nem az van, hogy ezeket az IKEA-s késeket húzogatjátok otthon, vagy éppen nem is húzzátok meg. Nagyon jól jártok, hogy vesztek. Én vagy egy vistokot tudok nektek ajánlani, vagy egy ilyen globát. Ezeken túl már csak a japán kések vannak, de azok már tényleg nagyon drága befektetések, azt csak szakácsoknak ajánlom. Ilyen vékony szeleteket vágunk a steakünkből. Egyébként, hogyha készítitek a szejtánt, és raktok bele egy kis céklát, akkor még hús színű dolgot fogtok kapni. És ahogy lepirul, a külső rétege barna lesz, és csak a belseje lesz piros. Nagyon jó kis illúzió fog kelteni. És miután ilyen vékony szeletekre felvágtátok, ezután nekiállunk ilyen kis 3-as pakkokat csinálni belőle, legalább 3-akat, és utána így felcsíkozzuk. Látjátok? Szóval ilyenekre gondoltam. Ugye nagyon sok fajta recept van ebből a Philly cheesesteakből. Láttam már darált húst, láttam ilyen szeleteket, láttam ilyen csíkokat. Én ezt a csíkot preferálom. Szóval mindent felvágtunk a király kis szendvicsünkhöz, alig várom, hogy megkóstoljam. Forrósítunk egy serpenyőt valamilyen vegán zsírral. Én most sima olajat használok, és beledobjuk a hagymát. És elkezdik pirítani. Bele a fokhagyma is egyébként. És ezt így pirongatjuk egy kicsit. Amikor már ilyen kicsit barnás színe van a hagymának, akkor nyomjatok rá egy csipet sót.
döpköljétek el. És ilyenkor jöhet bele már a paprika is. Ezt még pirítsátok így egy 3-4 percig. Szóval kész vagyunk így a rabuval. Ezt ilyenkor öntsétek ki, valami szedjétek át valami másik tányérba. És ellenmostátok a serpenyőt, mindenhez egy serpenyőt használunk most. Jöhet bele a szejtán. Azt is jól lepirítjük benne. Azért nem szabad elmosni, mert még alatta volt a fokhagyma, a hagyma, tök jó ízt fog adni a szejtánunknak. Őt most pirítjuk így egy 3-4 percig. Szóval megpirult már a szejtánunk, ráengedünk kis szójaszószt. Hogyha ki tudtok venni vegán bölcsőszer szószt, akkor mindenképp használjátok. És sajnos sehol nem találtam a környezetemben. Úgyhogy neki kell állnom majd házilag gyártani. Ennek a kajának az egyik legjobb része pedig, és mehet bele vissza a zöldségünk. Minket átfordulhatjuk egy 2 percig, és ready lesz. Egy edénybe felforraltam a szójatejet, és most beleöntöm a vegán sajtunkat. És elkeverjük egy habverőben. És megcsináljuk a kis sajtszószunkat. Figyeljetek oda rá nagyon, mert le tud ilyenkor már égni. Nézzétek, hogy besűrűsödött? Ilyen állatot kell kapni, és ilyenkor el is zárhatjuk. Szóval elérkeztünk a legkirályabb részhez. A kiflit megkentem vegán margarinnal és a maradék fokhagymákkal, most pedig mindkét oldalát körbepirítjük. Szóval itt van a király kis pirított kiflink, halljátok, hogy popog? Tök jó a hagyma is megpirult rajta. Fogunk vegán majonézt, és megkenjük mind a két oldalát. Úgy gyerekek, ez nagyon buszta lesz. Jól szétkenjük rajta. Is. Ha nem szeretitek a majonézt, kihagyhatjátok. Láttam ezt mustárral is, de mint már a hamburgeres videóban említettem, nekem a majonéz a minden. Oké, meg vagyunk ezzel. Jöhet a ribeye, azaz a szejtán steakünk. Beleszülünk 2 ilyen jó nagy kanállal. Ez az baby. Oké. Majd a legjobb rész a sajtszósz. Ezzel megöntjük. Jó, igen. Azt a jó. És fogjuk, és rácsukjuk a tetejét. Na hát gyerekek, a puding próbálja az evés, úgyhogy ezt most megvágjuk, és megmutatom nektek. Mert a dolognak az a lényege, hogy meg se próbáljátok szépen enni. Nem fog sikerülni. Látjátok, hogy folyik. Nézzük nyilván. Ez az baby. Szóval ez lenne a kedvenc vegán szendvicsem. Készítsétek el ti is, küldjetek róla képeket, és arra szeretnélek titeket megkérni, hogy iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Igazából kevesebb mint egy hónapja kezdtem ezt a videózást, és már közelítünk a 100 feliratkozóhoz.
amiért nagyon-nagyon-nagyon hálás vagyok, tényleg minden egyes feliratkozásért köszönöm. Továbbá van Instagram és Facebook oldalam is. Instagramon szoktam általában a recepteket felrakni, a kajákról a képek alatt, Facebookon pedig hát ott tervezgetek, odaírom le, hogy milyen videók lesznek, mik a tervek, úgyhogy kövessetek be minden platformon. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!